Na, sziasztok emberek, ez itt egy újabb videó, ahol megmutatom, hogy a Scratch-el hogyan lehet intrót csinálni. Először is a háttérrel kezdjük, legyen mondjuk ilyen szép cucubogát. Aztán itt rámegyünk úgy módosítás, törlés. Így erre itt rámegyünk. Szóval kikicsinyítjük a képet. Most lekicsinyítjük a képet. Bemegyünk erre a T betűre. Itt kiválasztunk valami jó nagy betűt, mondjuk nem akkorát. De mondjuk egy tetszőleges betűt. Most betű méretet. Ide szépen beírjátok a neveteket. Ha azt akarjátok. De más is lehet használni. Így. Szépen megigazítjátok. Oké. Ezzel még nem vagyunk kész, mert itt rámegyünk ott T, és kiválasztjuk ugyanazt a színt, ami ugyebár a háttér, ha úgy akarjuk. És én úgy akarom. Én mindig szoktam egyébként egy olyat csinálni, hogyha megnyomunk út, akkor minden visszaáll a helyére. Itt is megcsinálom. Kinézet. Színhatás legyen 0. És még egy olyan, hogy nem bizonyom. Nem jó. Balra. Nem jó. Jobbra. Tökéletes. És láthatjátok, hogy így tökéletes. Aztán vezérlés, mondjuk szóköz lenyomásakor. Mindig, ja, meg ide még a felsőhöz kell egy olyan, hogy mindent állíts le. Mindig kinézet, színhatás változzon 25, ez alap. Aztán mozgás, fordulj, pam fogod. Itt a műveleteknél ezt a véletlen 1 és 10 közöttet kiválasztjuk. Itt beírjuk, hogy -75 és 75. Aztán megnyitjátok ilyen nagy izébe. Szépen kiméritek. Aztán megnyomjátok a szóközt és kész lenne. De igen, kész.